Na, sziasztok! Hát, ha fura egy kicsit a hangom, az bocsánat, de most így tudtam megoldani. Miért a Liz? Várjatok. Na, hello! Itt vagyok. Már kitettem shortot, ahol, hogyha valamit tudni akartok, hogy hány szabnál mikor mi lesz, na, akkor ott azt megtalálhatjátok. Így egy kis spoiler, valószínűleg lesz egy másik csatornám is, ott a barátommal fogjuk megcsinálni, az a barátommal lesz valószínűleg, közös, és ja, ott majd így ketten leszünk. Shortban próbáltam ki ezt a játékot, amit a tesóm kommentált, mert ja. Szóval nem, elég nagyon baggos. Vagy 3-szor megpróbáltam, és nagyon baggos. Úgyhogy jó. Bon. Win! Oh. Mi ez? Fly. Nyilván Robux, nyilván. Ha szeretnétek facecam-et, meg face reveal-t, akkor subscribe, küldjétek el barátoknak, családtagoknak. Igazából nem muszáj, de hát jó lenne, ja. Ti nektek ingyenes, nekem viszont hatalmas segítség. Most nem tudom, hallottátok-e, mert az öcsém itt rohant el mellettem. Ugye milyen szép a karakterem. Így 500 feliratkozásnál azt nem mondtam el, hogy sorsolások lesznek. Szóval, hogyha feliratkozol, lájkoltál és kommentáltél nevedet valószínűleg, akkor bírtál kapni például, akkor bírsz majd kapni skincase mondjuk, majd ilyen játékokba sorsolás. És akkor már meghaltam. Nem már. Én mindig olyan lassú vagyok. Valaki meg... Hogy legyek gyorsabb? Máshogy csak végig rohannak. Az, hogy 2 perc speed, 2 per second speed, na az nagyon kéne most. Amíg ez a videó ilyen 10 perc körül lesz, szerintem. És hát jó. Nem tudom, valaki játszott-e már ezzel a játékkal így, aki fel van iratkozva, vagy néz, vagy most pont látja ezt a videót, hogy valaki játszott-e már vele. Mert én nem. Hogyha ez ugye egy ilyen sorozat, ez egy Roblox játékok kipróbálása. Na, itt most nem olyan, hogy például most olyanokat próbálok csak, amit nem próbáltam ki, hanem általában olyanokat, amiket ti írtok. De most nagyon kommentekben nem látok semmi ilyet, szóval ezt most így elmondom. Ha eddig nem mondtam volna, nem tudom, bocsánat. Szóval jön. Mindjárt 5 win. Gyerünk!
Ne esd! Jaj. Go back. Free. Ki gondolta volna igazából? Úgy. Már ez is itt megy. Ami a report megy. Biztos. Van jump power. És komolyan. Én erről miért nem tudtam? Vagy... Rebels requirement. Warning. Az komoly. Na, let's go. Let me see. Ja, wait. Csak be kell tenni. Akkor megmarad. Jó. Jó, 5 kupa kell. Vagy 5 kupám van, 100 kupa kell. Hú, de jó. Soha nem lesz meg. Ha szeretnétek, hogy folytassam ezt a játékot, vagy bármelyiket, akkor csak komment. Komment, hype, like, subscribe. Jó, azt nem tudom, miért mondtam, hogy jó, de hype is. Mert onnan tudom, nem is muszáj kommentelni, hogy legyen még ilyen, de az akkor valószínűleg nagyobb esély. De hogyha lájkoltok, feliratkoztok erre a videóra, vagy hogyha már alapból fel vagytok, akkor azt köszönöm. Akkor, hát jó. Ami megy, azt csinálom, ami nem, azt nem. De ember, mi halok meg folyton? Miért vagyok ilyen noob? Amúgy ki tud szépen rajzolni? Mert én nem. Mi? Én biztos, hogy nem hagyja. Megpróbáljuk, hogy... Next 2 wins. Köszönöm, tudtam. De nem bírok oda átmenni. Most vissza sem fogok tudni, figyeld. Ha rossz helyen nyomom meg, akkor biztos, hogy nem. Miért vagyok ilyen béna, hallod? Amúgy az én játékokat néha szeretem, meg néha nem. Attól függ milyen, hogy most csak ennyit kell csinálni, vagy hogy van benne tojások is vannak, van benne több dolog, le lehet egymást leppelni. Ez nagyon fontos. Azt még ilyenben nem láttam. De van olyan, hogy például ingyen meg lehet szerezni. Mondjuk, nem tudom. Hát igazából ez a videó ennyi. Vagy nem videó, ez a játék, ez így ennyi. Ez való... Aha, ezt nem tudta. Jump upgrade, wait. Jaj! Ja! Legalább most nagyot ugrok. Ez kellett nekem. Wow, vams. Na, ez tetszik. Na, ez egy pluszpont. Oh, végre álltok ide. Hú. Gyerünk. Speed upgrade. Speeder.
Aha, láthatóan, picit láthatóan nagyobbat ugrok. Hí, nem mozgattam. Na itt már azért ugrok. Ilyen menő lenne így az egész mappot így átugrani. Olyan gyors vagyok, meg olyan nagyot ugrok. Mások csak úgy átfussák az első pár levelet. Na de itt szerintem belemennek a lézerbot telibe. Ez fini. Amúgy úgy se tudtam volna átugrani, szóval. I hate this. Please speed, I need this. My mom is kind of homeless. A speedre is vagyok azért. Ne, még esik le. Így kell növelni speedet csak. Így lehet. De jó. Jó van, hagyják végül most. Nem akarok pecsolnolni. Max utána kilépek, hogy szar a játék. Ami már 11 percen megy a videó. Hát szerintem ennyi lett volna ez a videó. Hát, jó lenne, hogyha adnának be peteket, olyat, ami több pontot ad mondjuk, meg ami több speed, meg nagyobb ugrás, szorszót. Meg hogyha lennének így pénz, és akkor úgy lehetne, és hogy tudjátok, így a mappa random. Hát ja. De egyelőre ez a játék ennyi mindent megmutattam, van egy upgrade-ek, nem lehet hajtani, és ezek. És ennyi, csak nézz. Hát köszönöm, hogy végignéztétek. Sziasztok! Legyen mindenki egészséges, és jó tanuló, hogyha még sulis. Sziasztok!